Sziasztok! Megnézzük, hogy mire vágyik a szeretet kedves, mi az, amivel most foglalkozik, mi köti le a gondolatait, ti hozzátok hogyan viszonyul gondolatban és érzelmekben, úgyhogy ezt nézzük meg szokásos módon, kezdjünk is hozzá. Tehát először kérdésünk az, hogy mit lehet tudni, mi van ezzel a szeretett személlyel jelenleg, hogy van ő, milyen gondolatai vannak, szóval úgy általában véve mi van vele. Úgy tűnik, hogy elég nagy hangsúlyt kaptok most az életében, illetve az a kitartás, az az elköteleződés, ami valami hivatalossá tétel irányába mutat. Tehát itt most nagyon azt érzékelem, hogy valami tartósat szeretne tőletek, valami hosszabb távra szólót, és ennek próbálja most megteremteni az alapjait. És úgy tűnik, hogy ehhez a szükséges lépéseket is hajlandó megtenni. De akkor nézzük, hogy mit jelent itt az utazás. Milyen lépésekre gondol ő, vagy mi van itt a háttérben. Nem is biztos, hogy ő az, aki itt a háttérben a szálakat mozgatja, sokkal inkább azt látszik, mint hogyha az égiek elkezdenének segíteni olyan értelemben, hogy a nehezítéseket, a hátráltató tényezőket, azokat mozgatják olyan módon, hogy itt a vágyak ne teljesüljenek, és akkor ezzel őt mondjuk így, hogy ösztönzik. Tehát, hogy így a veszteségeken keresztül, tehát a veszteségérzés, a hiányérzeten keresztül próbálják arra motiválni, vagy abba az irányba vinni, hogy tegyen már valódi lépéseket. Na, akkor a bíróra is kérnék szépen, mert itt azért ez nagyon érdekes én nekem, hogy elképzelhető, hogy itt valamilyen munkával, anyagiakkal összefüggő módon próbálják őt rávenni arra, hogy ő valamit csináljon. Az is lehet, az elmúlt időszakban gyakran kijött az, hogy nem túl jól áll anyagilag, és ez nagyon szeretett és kedvelt eszköz az égiek szempontjából, hogy az anyagi világhoz való kötődésünket úgy próbálják meg megbillenteni, vagy kibillenteni bennünket abból a kötődésből, hogy egyszerűen kihúzzák a lábunk alól a talajt, és akkor ott áll az ember, fia, lánya semmiben, általában, hogy se munka, se pénz, se támasz, szóval, hogy olyan nagyon könnyen anyagi létbizonytalanságba hozzák, vagy nincsenek megrendelések, például akinek vállalkozása van, vagy egyszerűen más irányt vesznek a dolgok. Tehát ezek azt mutatják ilyenkor, ha ilyenek történnek, akkor, hogy valahol valamit nem az égiek terve szerint csinálunk, és ilyen eszközökkel próbálnak visszaterelni bennünket az útra, mint ahogy itt most azt látom, hogy ők ilyen, tehát ahogy mondtam, a háttérben ők mozgatják a szálat, és a veszteségek megélésén keresztül próbálják arra rávenni, hogy forduljon már a vágyai irányába, és azzal törődjön, és ne féljen, mert fél itten a különböző nehézségektől, a veszekedések és vitás helyzetektől, ami majd ebből
kikerekedhet, de hát, hogyha egyszer a föntiek elindultak valamilyen irányba, akkor itt ember őket meg nem állíthatja. És nézzük még itt a házasságot, hogy mi ez a kapcsolódás. Hát pillanatnyilag reménytelennek élheti meg, amit az előbb mondtam, hogy próbál ő valami hosszabb távú elköteleződést a te érdekedben, vagy a te irányodban létrehozni, ami jelenleg nem úgy tűnik, hogy ő ebben bízik, sokkal inkább azt látszik, mint hogyha reményvesztett állapotba került volna, és abban sem bízik, hogy te esetleg hajlandó lennél vele ilyen hosszú távú elköteleződésre. Hát különösen, hogy ő nem tudja, hogy itt azért a háttérben milyen események zajlanak, tehát az ő megélése szempontjából ő ezzel nincs tisztában, csak azzal, hogy valahogy nem jönnek jól a dolgok, és ilyen állapotban meg te aztán nem fogsz hozzá kapcsolódni, gondolja ő. De hát, ha te itt vagy és nézed ezt a kirakást, akkor tudhatod, hogy itt a háttérben az események valójában az ő javát akarják szolgálni, még akkor is, hogyha ez így első ránézésre nem biztos, hogy ez látszik. Na és akkor megnézzük, hogy egyébként ez a szeretett kedves mit gondol a nézővel kapcsolatban, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban, ez itt a kérdés, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban, mit gondol. Mintha hajazna arra, amit az előbb mondtam, tehát, hogy ő pillanatnyilag rengeteget agyal azon, tehát betegre agyalja magát, betegre gondolkodja magát, hogy ebből a szorult helyzetéből, ahol úgy érzi, hogy vesztésre áll, abból milyen nagy szerencsének kellene, őrült nagy szerencsének, ilyen robbanásszerűen berobbanó nagy szerencsének kellene történnie ahhoz, hogy ő veled kapcsolatban valami pozitívat megéljen, és akkor most a gondolataira kérnék szépen. Hát mert jelenleg az elköteleződést, amiről ott az előbb is beszéltem, azt úgy érzi, úgy gondolja, hogy azt hátra kellene előbb hagyni, az érzelmi távolságtartást, ami esetleg most kettőtök között van, azt is valahogy föl kellene számolni, de hát ez egyértelműen abból adódik, hogy ő most, és itt középpontban jelent meg a veszteség, tehát ő most úgy éli meg az életét, hogy semmi nem jól működik. Na és akkor most nézzük a veszteséget. Tehát veszteségként éli meg, hogy talán nincs is kommunikáció, vagy legalábbis a kommunikációjában ezt nem tudja kifejezni, amiről most itt beszélünk, hogy ő milyen gondolatok járnak a fejében, viszont az látszik, hogy egyre magányosabbnak érzi magát nélküled, és csak az a figyelem, amit rád vet, azt tudja őt mondjuk úgy, hogy a életben tartani, a felszínen tartani, a reményt benne megtartani, és a szerencsétlenségre kérnék szépen még, hogy az itt, mert itt azt éreztem az előbb, hogy az itt ilyen nagyon bomba nagyságú, váratlan, pozitív fordulatra utal, és igen, itt is ezt mutatják, hogy itt valami nagy, hatalmas nagy hirtelen változást gondol, tehát hogy valami, tehát
mint amit az előbb láttam, hogy az égiek itt a háttérből valamit pak, így nagy durranást csinálnak, és akkor az egész összedől, ami most körülötte van, és valami szép nő ki, olyan, mint amikor most az jön képileg, hogy amikor a tűzvész után tiszta, fekete, kormos, füstös az egész világ, a tarlót, mikor leégetik, vagy amikor egy ilyen nagy természetben tűzvész tombol, és utána elkezd megújulni az élet, és akkor pillanatok alatt, mikor beindul ez a megújulás, akkor pillanatok alatt zöld lesz, és valami gyönyörűség történik helyette, és valahogy így éli ezt ő meg most, hogy ő ebbe a sivár feketeségben van, és ebből remél valami csodát. Hát mindenképpen ez van, vagy az van a gondolataiban veled kapcsolatban, amit az előbb is láttunk, tehát ott te vagy a főszereplő, az ő érzés és gondolat, illetve egyelőre csak a gondolatvilágában, az érzését most nézzük meg, de akkor mit érez ez a szeretett kedves a néző iránt, ez a kérdés, hogy milyen érzései vannak? Hát, lelke legmélyéből reménykedik valamiben, abban, hogy lesz valami, amit meg tudtok beszélni, de nagyon fél attól, hogy eltávolodtok még jobban, és akkor még itt a félelemre kérnék szépen, féltékenységre, hogy mi az, amitől még ő fél. Hát attól fél, hogy az érzéseid, a te érzéseid azok kihújnak, és a vágyak, amiket ő érez, az, hogy találkozzatok, és hogy együtt legyetek, az nem fog megvalósulni, illetve nem úgy fog megvalósulni, ahogy azt ő reméli. És akkor itt most a katonatisztre kérnék szépen. Hát pedig az ő szemében te nagyon értékes vagy, és nagyon szeretné ezt hosszú távon, ezt az értéket ő megőrizni, megtartani magának. Tehát az ő érzései azok gyönyörűek, de van benne félelem, tehát hogy igazából azt gondolom, ez nem egy olyan mélységes mély félelem, legalábbis a lapok nem erre engednek következtetni, és nem is ezt érzem, hanem azt az egészséges bizonytalanságot, hogy ami őt motiválja arra, hogy változtasson, hogy ő beinduljanak a dolgok, tehát hogy így fél attól, hogy ő lemarad valamiről, valami nagyon értékesről, és erre mondom, hogy ez ilyen egészséges szinten érzékelem ezt, hogy mivel ez még nem egy megvalósult párkapcsolat, hanem ez még úgy látszik a fejlődési szakaszban lévő párkapcsolat, ott viszont kellenek a motiváló dolgok, és ilyen mértékben is kellhet, tehát hogy ő benne, hadd legyen ott egy kicsi félsz, hogy ne legyen olyan biztos a te szerelmedben, a te érzéseidben, vagy te benned, hogy te, mert akkor az ő neki nem. Tehát egy férfinak, ha belegondoltok az evolúciós fejlődésébe, egy férfinak mindig a vadászösztön az nélkülözhetetlen kelléke volt, és mint a mai napig az. Tehát attól, hogy most már nem kell neki vadászni járni mondjuk 100 éve, vagy 200 éve, vagy 100 éve inkább, ettől még az nem múlt el a több százezer évnyi ösztön. Hát ez így, tehát azért van az, hogy még mindig a férfiak
jelentős része azt érzékeli, hogy neki feladata a családjáról gondoskodni, lásd a vadászösztönt, de ugyanilyen feladat, amikor a párját keresi, akkor is ez a meglévő ösztön hajtja, és nekünk, például nőknek, ez bizony ennek tudatában kell lenni, és ahogy a gyerekeinket sem kell mindentől megóvni, ugye a párunkat sem kell ettől például megkímélni, hogy ő győztesnek érezhesse magát, amikor megkapja a párja kezét, vagy hát amikor úgy érzi, hogy kiérdemelte végre a másik szerelmét. Tehát, hogy ez így lenne egészséges, hogy a nők és férfiak ezt a régi szerepüket, ezt vegyék vissza. Itt láthatóan benne ott van ez az egészséges mérték, hogy bennetek mekkora van, ez igazából rajtatok, vagy hát tőletek függ, de akkor megnézzük, hogy hogyan alakul a jövő, következő néhány nap, egy hét, mit lehet arról tudni, hogy ez a szeretett személy hogy viszonyul majd a nézőhöz a következő néhány napban, egy hétben. Lássuk, mire számíthat a néző ettől a személytől, mire számíthat tőle. Hát láthatóan ez nem olyan szívderítő, mint amit eddig láttunk, de nem is olyan tragikus, sokkal inkább azt mutatja, amiről eddig beszéltem, hogy ilyen vegyes. Tehát ő reménykedik abban, hogy a veszteséget felváltja valami jó dolog. A távolság az téged nem szomorít el túlzottan, tehát a kettőtök lévő távolság, lelki vagy fizikai, és úgy látszik, hogy ő ebben ezt viszi tovább, ezt a gondolatsort, vagy érzelmi sort, amit eddig láttunk. A veszteségre kérnék szépen. Igen, ez most azt mutatja, hogy őt a hiány érzet, a hiány megtapasztalása, az arra sarkalja, hogy ő valami újszerű, új dolgot hozzon létre, valami újat alkosson, valami új dolgon gondolkodjon veled kapcsolatban, és akkor a katonatisztre is kérek. Úgy látszik azért ez a távolság megszüntetés, ez nem olyan egyszerű, legalábbis ő úgy érzi, úgy mutatja, hogy itt azért ahhoz, hogy ő kilépjen a komfortzónájából, ahhoz, hogy ő változtasson a jelenlegi életritmusán, ahhoz neki ahhoz ő komoly ellenállásban fogja találni magát, tehát az ő akarata, az ő terve az ellenállásba fog ütközni, és ez az mutatkozik, hogy ezt ő valahogy jól gondolja. De olyan, mint hogyha ennek, ez amiről beszéltem az előbb, hogy ő neki küzdelmek árán kell eljutni valahova, és küzdelmek árán kell megkapjon téged, bármit, amire szüksége van, mert azt értékeljük. Én mindig is ezen a véleményen voltam, hogy kell, hogy küzdjünk valamiért, mert ami az ölünkbe hullik, azt nem tudjuk annyira becsülni, mint amiért nagyon keményen megdolgozunk, és olyan, mintha itt most az égiek, ugye a háttérből úgy kezdtük, hogy dolgoznak rajta, mint hogyha őt erre ösztökélnék, hogy tegye bele a verejtékét ebbe képletesen, vagy
valójában is. Tegye bele ebben a kapcsolatban a rejtéket, és hogy annak megfelelően haladjon tovább, mert hogy ez fogja majd őt, vagy téged értékessé tenni, és ezt láthatjuk itt. Köszönöm, hogy itt vagy, és megnézed ezt a videót, köszönöm, hogyha lájkolsz, és most már van ott a leírásban olyan, hogy hype, azt is arra is rákattinthatsz. Semmiben nem kerül, viszont akkor így előbbre, most ez az újabb trendi, hogy akkor azzal előbbre sorolja a videókat, hogyha minél többen rákattintanak erre a hype-ra, és akkor ezt szerint rangsorolja, hogy melyiket hogyan jeleníti meg. Hát egy kísérletben, hogyha benne vagy, akkor próbáljuk meg, hogy mit mutat erre. Én kíváncsi vagyok, én magam is, hogy hogyan működik ez az algoritmus, ahogy szokták mondani, a YouTube-nak a számítógép szoftvere beállítása. Szóval, hogyha van kedved ebben a játszásban velem részt venni, akkor kattints a hype-ra is. És a kommentbe pedig írd meg kérlek azt, hogy mit gondolsz azokról, amiket megint itt nézőpontként, véleményként én elmondtam, hogy hogyan kapcsolódik férfi-nő egymáshoz, és mit él meg ez a szeretett személy. Kíváncsian olvasom a soraitokat, és köszönöm, hogy megosztjátok velem. Ha egyéni konzultációt szeretnétek, akkor a leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet, ahogy megtalálhatjátok azt is, hogy csináltam ilyen a Gilded Riveri Tarot, vagy Lenormand kártyából, abban tudjátok, abban 2 férfi is van benne a kártyában, meg 2 nő is, és nem a hagyományos 36 lapos, hanem a 40 lapos, és az a nagyon szép, szóval, hogy annak milyen specifikumai vannak, arról csináltam egy ilyen önálló felkészülés segítő kártyatanfolyamot, és azt is itt van a leírásban. Azt is lehet, csak rá kell kattintani, és mindjárt meg is lehet vásárolni. Nem túl drága, és megmarad nektek mindig, úgyhogy rajta biztatlak benneteket, hogy próbáljátok ki, mert ezek az energiák mindenki számára ott vannak, és mindenki magának le tudja olvasni, csak időt kell rá szánni, és én ebben próbálok támogatni benneteket, de ha nem találkozunk, vagy amíg nem találkozunk, addig pedig minden jót kívánok mindannyiótoknak. Sziasztok!